Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Chili Willy vagyok, a művész nevem, mondjuk úgy. Aki nézte a videóimat eddig, az már tudja, ismer, aki nem, az majd eztán megismer. Egy újabb kihívást szeretnék megpróbálni. Ez egy magyar termék, a Chilikumnak a terméke. Egy ilyen kis aranyoska. Elméletileg ez egy kukoricapehely, ami Carolina Reaperrel van átítatva, és még pluszba szintiszta kapszaicinnak. Elméletileg a kapszaicin érték az 16 millió, ami a szintiszta kapszaicinnek felel meg. A kihívás az igazából úgy hivatalos, úgy zajlik, hogy meg kell enni belőle az összeset, ami benne van. Ha egyet megettem, 15 másodperc múlva elhetem a következőt. És hogyha mindet megettem, akkor 5 percet még várnunk kell, mielőtt akármit ehetnék, ihatnék. Stopper óra itt van mellettem, azon fogom indítani az órát, és 15 másodpercenként megeszek belőle egyet. Aztán majd meglátjuk, hogy mi lesz. Elméletileg kesztyűt adtak hozzá, vagy mellékeltek hozzá, amit én nem fogok felhasználni, mert én általában mondjuk úgy, hogy legyen ez a védjegyem, hogy te én nem használok kesztyűt. Kemény vagyok? Nem, de vállalkozó szellem. Hát akkor lássuk, hogy mi van a kis dobozkában. Kibontjuk a kis aranyoskát. Hát benne van a, ekkora kis picike kis zacskó, benne a kis picikés palatkákkal, az ominózus kesztyű, és egy leírás. Ugye, amiben leírják, hogy mennyi az érték, leírják úgymond a szabályokat, hogy mit kell megtenned, amit elmondtam, ugye, hogy úgymond teljesítsd a challenge-et. Nem is akarom nagyon tovább húzni a szót, inkább azt mondom, hogy nekivágok, és akkor megnézzük, hogy hogy fog sikerülni, mi lesz. Reméljük, hogy nem lesz túl rossz az éjszakám. Holnap munka, de hát legfeljebb nagyon vidáman fogok menni dolgozni. Na, kibontottuk. Hát az illata az nagyon kellemesen sajtos. Összefutott a nyál a számba, ami nem biztos, hogy a későbbiekben úgy lesz. Ez az illata az nagyon kellemes, sajtos illata van. Itt vannak a kis palatkák. Összesen 7 darab van belőle. És ugye, mint mondtuk, 15 másodpercenként kell egyet megenni, és utána 5 percet várni. Hát akkor azt mondom, hogy bekapom az elsőt és indítom a stoppert. Egészségetekre! Jöhet a következő. Na jó! Következő. Szokásos csukla. Ás. Aki ismer, azt tudja, nálam úgy szokott kezdődni az erősevés, főleg ha már egy szintet elér az erős, és az utolsó.
hogy jön a csuklás. De aztán ugye a csuklás abba marad, és akkor különösebb probléma nincsen. Hát igazából megettem az utolsó darabot is. Mi azt jelenti, hogy 1:30-kor ettem meg az utolsót. És akkor onnan indul ugye az 5 perc, 6 perc 30-ig kell kibírnom, ugye úgy, hogy nem eszek, nem iszok semmit. Jó tud, igazából körülbelül erre is számítottam. Azt mondom, hogy segít, ha fáj a torkom és az orromat is tisztítja. De nem vészes. Ki lehet bírni, persze hát nem mindenkinek. Úgy jó, kellemes, azt mondom, hogy olyan kellemesen sajtos. Csíp is azért rendesen. Úgy érzem, azt mondom, hogy például amit megettem tortilla chipset, az 1 darabot. Ahhoz képest azt mondom, hogy ez egy kicsit erősebb, keményebb. De semmiféleképp sem mondom azt, hogy lehetetlen vagy ehetetlen. Persze hát ez megint ugye attól függ, hogy ki mennyire bírja az erőset. Itt írták rajta igazából, hogy csak 18 éven felülieknek, meg csak saját felelősségre. Hát egyértelmű, hogy aki nem próbált még nagyon erőseket enni, az biztos, hogy egy kis fenntartással egye, mert azért van neki ereje, lehet érezni. Most azért érzem már, ahogy ment lefele ugye a torkomon is, nyálat is ugye, hogy nyelem le, hogy azért csípős, mar, de nem ez volt a legerősebb, amit életemben ettem vagy kóstoltam. Hát egyértelmű, hogy a Chili Baja által szervezett bajai csirejevő verseny, chili paprikávő verseny, az ettől sokkal durvább volt, ez meg se közelíti. A chips a tortilla chips gyengébb volt, még azt mondom, hogy a rágó is gyengébb volt. Ez azért úgy tényleg elég erős, úgy érzem, hogy véget belül mar. De ami azt mondom, hogy ettől még durvább és erősebb volt, az amit Angliából hozattam. Ott is pici 4 centes, 63%-os rum, amiben bele volt áztatva azt hiszem 1 vagy 2 egész Carolina Reaper, ugye szétdarabolva. Na az még ettől is erősebb volt. Azt megittam, és hát ott nem sokan múlott, hogy nem jött ki, de viszont 6 óra hosszán keresztül nem bírtam megmozdulni. Mármint úgy megbírtam, csak mondjuk ez egy céges buli volt, ahol ezt véghez vittem, és nem bírtam táncolni. Miért fölkeltem, hogy táncolok, abban a pillanatban a gyomrom elkezdett újra égni, fájt, és vissza le kellett ülnöm. 6 óra múlva ez elmúlt, és onnantól kezdve semmi probléma nem volt. Na igazából lassan véget ér az 5 perc is, még nagyjából 1 perc van hátra, úgyhogy mondhatjuk azt, hogy ez a challenge is teljesítve lett. Úgyhogy még megvárjuk ugye azt az 1 percet. Hát a kihívás az már csak az volna pluszba, ha még az ember még 1 vagy 2-t megenne belőle csomagba, az már biztos, hogy nagyon durva lenne. Januárban lesz valószínűleg egy következő videó, ami ugye részt vettem idén januárban egy chili pizza evő versenyen, amit valószínűleg jövő januárban újra meg fognak rendezni. Az lesz a következő valószínűleg erősevő, amin részt fogok venni, majd arról is próbálok meg videót feltölteni. Hát úgy nézem, hogy a challenge megvan. Köszönöm szépen a megtisztelő figyelmeteket, és találkozunk a következő
kihívásnál vagy következő verseny videónál. Sziasztok!